Figyelem! A következő videó erősen spoileres elemeket tartalmaz, és a megtekintése amúgy sem ajánlott semmilyen korosztálynak sem. Próbáltam valami meglepővel visszatérni a kis pihenőm után, és azon gondolkoztam, hogy mi lenne jobb téma a JoJo's Bizarre Adventures-nél. Nyugalom, lesznek még jó, dupla gondolosan régi vágású témák, és értelmiségi filmek, könyvek, intellektuál, minden élettörténete, viszont az önkéntes számüzetésem alatt arra rájöttem, hogy kell egy kis vérfrissítés a dupla gondolat csatornában. Let's jump into it! Az 1800-as évek végi Angliában egy arisztokrata család balesetet szenved. Egy arra tévedt házaspár, Brandoék megpróbálják kizsebelni a halottnak hitt családapát, aki az első érintése felkel és félreérti a helyzetet, megmentőként tekint a Galád családra. Hálából örök szolgálatot fogad nekik, és biztosítja őket, hogy a Joestar család örökké hálás lesz a segítségükért. Teltek, múltak az évek, a Haramia házaspár elhalálozott, és a kiskorú fiúk Dio szedte a sátorfáját és beköltözött Joestarékhoz, akik hálából a szüleik segítségéért saját gyermekükként nevelték fel a kis sátánt. Dio terve szerint Joestarék fiát, Jonathant ki akarja túlni az örökösödésből, és minden családi vagyont ő akar örökölni. Pokollá teszi Jonathan életét, gonoszabbnál gonoszabb módon bánik vele. Elkezdődött közöttük egy rivalizálás, élet-halál harc, ami generációról generációra öröklődik. Eddig ez egy átlagos sztorinak tűnik, gondolhatja az ember, de utána elkezdi nézni a sorozatot, és részről részre hüledezik, hogy merre megy a széria. A JoJo megnevezés nem konkrétan Jonathan Joestar utal, hanem az évadok alatt éppen aktuális Joestar leszármazottra. A sztori több évadra, több történetszára van bontva, de egy közös bennük. Minden Dio és Jonathan kapcsolata miatt jött létre. Leegyszerűsítve, az éppen aktuális fejezet JoJoja az évad jó fiúja, és a főgonosz általában Diohoz köthető, bár ez nem minden esetben van így. Csavaros a sztori és érdekes, de a JoJo's Bizarre Adventures bája nem más, mint a humora és a látványvilága. Valakit egyszerűen taszít ez a stílus, amit képvisel az anime, viszont nagyrészt az emberek vevők erre. Évadról évadra egyre feminímebben öltözködnek a férfi karakterek, ami sokak számára kiveri a biztosítékot, de könyörgöm, benne van a címben. JoJo Bizarre kalandjai. Az egész szériát leginkább a bizarr szó írja le a legjobban. Az első két rész után ez egyértelművé válik a nézőben szerintem. Kapunk egy kis angol viktoriánus történelmet, hasfelmetsző Jacket természetfeletti erőkkel rendelkező vámpírként, na meg ősi kihalt fajok leszármazottjait különböző pop és rock együttes nevekkel ellátva, mint például Vamu, azaz Vam, vagy AC/DC, mint értitek, AC/DC. Popkulturális utalásokat kapunk Dögivel, nem szeretném lelőni a poént, egyszerűen élvezett például egy Queen Schlager címével szembesülni egy random epizódban. De ami miatt leginkább közkedvelt anime a JoJo a saját véleményem szerint, és ez az egész videó saját véleményem, kérlek szépen ne egyétek meg a fejem. Az az, hogy egy mém per aranybánya, vagy inkább mémbánya. A legjobb példa, amit majd, hogy nem mindenki ismer, az a To Be Continued mém alap, ami a Phantom Blood, tehát az első fejezet részeinek végszava volt. Ezen felül tele van kínos, bizarr és fura pillanatokkal, amik a humorfaktort felerősítik. Egyszerűen imádnivaló, hogy az angol szavakat japánul kiabálják a karakterek, teljesen komolytalanná téve a jelenetet. A shonen animékre jellemző alapból, hogy minden egyes pillanatot túlmagyaráznak, de a JoJo-ban ez hatványozottan jelen van, ami egy kissé zavaró lehet, de engem személy szerint szórakoztatott. Az openingek és endingek fülbemászóak és félelmetesen tökéletesen vannak összerakva. Akármelyik két opening, hang és videósávját felcserélhetnénk, ugyanúgy passzolnának egymáshoz, mintha egymásra szabták volna őket. Hibát a JoJo's Bizarre Adventures-ben nem nagyon találtam, de nem is kerestem. Nem az intellektualitás fellegvára, de ha csak kikapcsolni akartok, akkor tökéletes időtöltést. Azt hiszem, megtaláltam az új favorit animémet. Ennyi lett volna ez a rövid kis videó mára. Nem szeretnék felelőtlenül ígérgetni, hogy mikor és mi lesz a következő téma, mivel még én sem tudom, bevallom őszintén. Ötleteket a következő videó témájával kapcsolatban szívesen fogadok a komment szekcióba, kritikákat viszont elvárok ezzel a videóval kapcsolatban, mivel már van olyan jó kapcsolatunk, van olyan jó viszonyunk, közel 3 év után, hogy ez alapvető legyen, hogy megmondjátok, hogy dupla gondol, ez most jó, vagy nem.
Mivel arra jöttem rá a kis önkéntes számüzetés alatt, hogy az elmúlt időszakban, vagyis már több mint az utolsó dupla gondolos fél évben, úgy öntottem magamból a videókat, hogy nem élveztem a gyártásukat, és nem élveztem az elkészítésüket. Viszont a dupla gondol két félből áll. Belőlem és belőletek. Tehát, hogy nézzük, 2091 félből most jelen pillanatban. És nem szeretném azt, hogy úgy gondoljátok, hogy önző vagyok, és csak azt csinálom, amit én szeretnék. Viszont azért szeretném kicsit magamból is adni nektek. Ezért úgy gondoltam, hogy döntsük el közösen. Ez tetszik nektek ez a formula, vagy nem? Köszönöm szépen a megtekintést, és mint hogy ti is tudjátok,